Sziasztok! Megnézzük, hogy hol vannak az ikerlángok, hol tartanak, mit csinálnak. Nálam az ikerlángok mindenképpen egy férfi és egy nő kapcsolata. Az én értelmezésem szerint az ő találkozásuknak a célja a lelki fejlődésük. Nagyon sok esetben egy ikerláng második találkozása során különleges erők ébrednek fel bennük. Úgyhogy ez az én értelmezésem az ikerlángra, és én ennek szellemében kérdezem meg, hogy most mi a helyzet ennél a párnál. Úgyhogy azt kérdeztük, hogy mi a kapcsolatuk jelenlegi helyzete, hol tartanak, mit csinálnak, mit lehet róluk tudni. Meglehetősen szomorúak. Mind a ketten, valószínűleg azért, mert hogy nincsenek együtt, mert a másik lapok is azt mutatják itt a végén, hogy a találkozással összefüggésben is vannak viták, problémák, és a kommunikáció az, ami itt középen van. Lehetséges, hogy jó lenne, hogyha lenne kommunikáció, vagy lehetséges, hogy olyan a kommunikáció, ami ezt a nehézséget, ezt a kellemetlen érzést, ezt a nagyon rossz érzést itt, ezt elősegíti. De akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a hamisság, erről mit tudhatunk meg az ikerláng kapcsolatban. Mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukban, mi az a hamisság? Hát egy nagyon-nagyon nagy akadályt kell nekik most leküzdeniük. Még akkor is, hogyha ez az akadály szembe megy a vágyaikkal. És ez így összhangban van azzal, amit mondtam itt, hogy például az ikerláng kapcsolódás az én értelmezésem szerint az a léleknek a fejlődése a legfontosabb feladata, és itt amit itt mutat, az pedig arra vonatkozik, hogy lehet, hogy testileg vágynának arra, hogy együtt legyenek, hogy újrakezdjék, hogy találkozzanak, ugyanakkor pedig a fő cél nem ez, hanem az a nagy átalakulás, ami itt az akadályoknak a felgöngyölítése, a megoldása, és ez jelenti itt a legnagyobb szomorúságot, hogy ezzel úgy látszik, hogy ők már tisztában vannak, hogy nem számít, hogy ők vágynak egymásra, tudják, hogy nem az a feladatuk, hanem ez az egész nagy átalakulás itten. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a látogatás. Mit jelent a látogatás? Mit tudhatunk meg róla? Hát abban reménykednek, vagy arról ábrándoznak, hogy akkor egyszer csak úgy hirtelen találkoznak, vagy hirtelen lehetőséget kapnak a találkozásra. Ugyan érzés ez nekem most, mint hogyha mind a ketten ebben titokban erre gondolnának, és akkor itt visszautalak erre, hogy tök mindegy, hogy nekik most mi a lelki feladatuk, azért testileg, emberi lényükben nagyon vágynak a másikra. És a bosszúságra is kérnék szépen. Hát, belebetegszenek legalábbis. Az egyik biztosan ebbe a jelenlegi helyzetbe,
azért, mert nagyon-nagyon szenvedélyes szerelmet érez a másik iránt. És nagyon érdekes, hogy itt mindjárt ezzel kezdtük, hogy a szomorúság, a mély fájdalom az azért van, mert hogy itt ezeknek az átalakulásnak meg kell történnie, még akkor is, hogyha a fizikai vágyaik vannak, és itt meg arról beszél, hogy mind a ketten várnak arra, hogy találkozzanak, hogy megfogják egymás kezét, és itt pedig az, hogy szinte belebetegszik, vagy lehet, hogy ténylegesen bele is betegszik az egyik abba, hogy milyen szenvedélyes érzéseket érez a másik iránt. Hát, lássuk akkor, hogyan tovább, mit gondolnak ők egymásról. Azt látjuk, hogy a kapcsolatuk az most nem arról szól, hogy ők fizikailag hogyan találkoznak, hogyan élik meg a szerelmüket, de mit gondolnak egymásról, és akkor kettőt kérnék mindkettőjükre. Először kettőt, hogyan gondol a férfi személy a nőre, és hogyan a nő a férfira. Olyan ez a betegség is ez, hogy stabilan azt érzi, hogy ő belebetegszik, annyit gondolkodik a helyzetükön, a dolgokon, és akkor én itt megmerem kockáztatni azt, hogy ő nincs teljesen tudatában azzal, hogy mi folyik itt valójában. Szerintem a női félnél van a nagyobb tudatosság, őnála látom azt, hogy őnála nagy lelki átalakulás van folyamatban, és reméli, hogy a férfi is azért elkezdett már ezzel foglalkozni, ugyanis ez a kulcsa annak, hogy ők találkozzanak fizikai valójukban is, és ameddig ebben nem kezdenek bele, nem haladnak előre valamilyen szintig, addig a fizikai életükben nem történik nagy előrelépés. De akkor itt a betegségre kérnék szépen még valamilyen információt pluszba, hogy mit tudhatunk meg erről. És a házra is kérek. Hát a férfiban nagyon nagy félelmek vannak, amiatt, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk, hogy lesz-e még vajon közös élményeik, mert hogy ugye itt is kijött most, hogy jelenleg távolság van közöttük, hiányolja az ő női társát, nagyon, nem is kicsit, hanem nagyon hiányolja, és ő az, úgy látom, aki nem érzékeli még mindig, vagy nem akarja belátni, hogy ez a kapcsolat, ez nem csak arról szól, mint egy hagyományos női-férfi párkapcsolat, hanem ez ettől sokkal több. Tehát itt a léleknek a hatalmas fejlődését kell megélnie ebben az inkarnációban. Ők azért jöttek össze. Én általában azt látom, hogy amikor ilyen ikerláng kapcsolódás történik, akkor már több korábbi inkarnációban megpróbáltak megoldani bizonyos feladatokat, külön-külön többnyire, és nem sikerült, és akkor ilyenkor van az, hogy érkeznek egymás életébe, hogy a lélek ébredjen, és kezdjen emlékezni. És amikor elkezd emlékezni a lélek, akkor elkezd kutakodni, hogy miért. Ugye láttuk például ott az előbb a férfinál, vagyis a kapcsolatnál azt, hogy nagyon nagy a vonzódás, elképesztően nagy a vonzódás, nem is érti szerintem a férfi azt, hogy mitől van ez a nagy vonzódás, de pont ez lesz majd a hajtóerő ahhoz, hogy ő elkezdjen a lelkével foglalkozni, és elkezdjen kutakodni utána,
És ugyanez van a nőnél is, de ott, mint látható már, hogy ő már egy lelki átalakuláson megy keresztül, és akkor erre kérnék szépen a lelkészre, hogy mi ez a lelki átalakulás. És a halálra is kérek. Olyan, amíg erre kijött, nekem az azt mondja, hogy ő már azt a szerencsefaktort, azt már kitette az életéből, mert ő már tudja azt, hogy a találkozásuk az a sors által elrendeltetett isteni beavatkozásnak a következménye volt, és például azt is tudja, aki már ebben a ilyen átalakulási folyamatban ilyen mély szinten benne van, hogy önismeret nélkül ez lehetetlen. És nagyon sok esetben azt látom, hogy például amikor elkezdik a Ikellang tudatosabb tagjai az önismeretet, akkor ilyen megszállott módjára hajszolják azt, hogy még ezt, még azt, néha tudattalanul, és mindent is meg akarnak tanulni, pedig nem az a lényeg, hogy mindent is, hanem tudni, hogy mit kellene. És tudni azt, hogy mi az, ami előre visz ebben a kapcsolatban. És nem az a lényeg, hogy mindent tudjak. És ennek az egyik módja, meggyőződésem, most már minél inkább beleásom magam ebbe az asztrológiába, meggyőződésem, hogy ott vannak a válaszok abban egy radix képletben, aki kifejezetten ilyen módon szemléli, mert mondjuk azt is hozzáteszem, hogy az asztrológiával foglalkozóknak a nagy része nem a karmikus részével foglalkozik, tehát hogy mi az, amit meg kell fejlődni a léleknek, vagy milyen céllal született meg a lélek, nem ezzel foglalkoznak, hanem sokkal inkább a napi dolgokkal, ami arra irányul, hogy hogyan könnyítsük meg a dolgainkat, a mindennapjainkat. Nagyon sok áttéttel ez is a lélek fejlődéshez vezet, de itt én azt hiszem, hogy amikor már így a tudatosodásnak ez a szintje van, ők már igyekeznek fókuszálni és tudatosan haladni arra. Főleg, hogyha mondjuk nem csak 70 évesen akarják megélni az együttlétet, hanem mondjuk még korábban, akkor pláne, hogy igyekeznek arra, hogy minél előbb elérjék azt a szintet. Úgyhogy ha te mind férfiként hallgatod, mert nagyon különleges a te kapcsolatod a női feleddel, akkor próbálj gyanakodni, hogy miért van ez a rendkívüli kötődés, és mit kell ahhoz tenned. És tenni kell, mert anélkül nem fog előbbre menni, tehát az, hogy figyelem a másikat, az még nem fog a saját léletfejlődéseden változtatni. De megnézzük akkor ők hogyan éreznek egymás iránt, bár mondhatják azt bárki, hogy hát persze, hogy szeretik egymást, és igen, és nem. Úgyhogy megkérdezzük azt, hogy hogyan érez a férfi a nő iránt, mit érez a férfi a nő iránt, mit érez. És a nő mit érez a férfi iránt? A férfi végtelen hűséget, elköteleződést érez iránta, és nagy magányosságot nélküle. A nő pedig azt érzi, hogy bizonytalan az, hogy mikor kezdhetnek ők újra, bizonytalan
az egész jövőjük, legalábbis ő így éli meg, és akkor megkérdezem, hogy mit tudhatunk meg a hűségről. Hát nagyon-nagyon reménykedik, és az özvegyemberről. Bárcsak a karomban tarthatnám, jött a gondolat, az üzenet, amikor ezt így leraktam. Szóval, hogy a férfi érzéseiben, mint az előbb is mondtam, maximálisan a testi, a fizikai megélés van még pillanatnyilag, és ő csak ebben tud gondolkodni. És akkor a női félnél látjuk ezt a bizonytalanságot, de akkor erre kérnék szépen, hogy miért van ez így. Mit tudhatunk meg, a bíróra kérnék szépen plusz információt, hogy miért van ő, miért bizonytalan. És a gyermekre is. Olyan kishitű magával szemben kishitű például az, hogy ő mennyit képes megfejlődni, mennyit képes ő megtanulni abból, amit meg kellene tanulnia, amit nem könnyű, azt megmondom. És a másik dolog pedig, hogy ha belegondol a dolgokba, akkor őt is elfogja a szomorúság, és a hihetetlen düh és harag. Na és akkor az egyik nagyon fontos feladat egyik ellen kapcsolódásban, hogy az egyensúlyi állapot megtartása, tehát hogy az érzelmek már ne ragadják el úgy, és ez furcsán hangozhat, de itt az a lényeg, hogy nem lesz dühös attól, hogy a másik mit csinál, nem lesz haragos rá, hanem tudomásul veszi, hogy az a másik ember az olyan, amilyen. És ez egyenlőre még úgy látszik, hogy nem működik a női félnél, még nagyon könnyen kibillen az ő lelki egyensúlyából, és ez az, amit neki erősíteni kellene. Ehhez viszont rengeteg elengedésre lenne szükség, igazi mély elengedés, még valószínűleg sok mindennel nem nézett szembe a múltjából, és sok minden olyan van, amit el kellene engednie, de még nem képes a megbocsátásra, a valódi tiszta megbocsátásra. És ennek sokféle módszere van, mint mondtam az elején, de itt nagyon célszerű lenne arra fókuszálni, hogy mi az, ami őt valóban zavarja. Úgyhogy itt az érzéseknél itt nem arról jött ki, hogy hú, de nagy szerelemről van szó, és mint az elején mondtam azt, hogy nem is ennek a kapcsolatnak a fő célja, függetlenül attól, hogy ők mélyen nagyon szeretik egymást. Néha harmónia elemzésnél jön ki ilyen úgymond téren és időn átnyúló szerelem a képletben, amihez szoktam is írni, hogy még akkor is, hogyha nem teljesül be, akkor is vigasztalja őket, hogy ez így nagyon különleges, és nagyon kevés embernek adatik meg, és hogy ez is egy kiváltságként lehet megélni, függetlenül attól, hogy a körülmények mondjuk nem teszik ezt lehetővé. De akkor most megnézzük azt, hogy fognak-e ők találkozni, jön-e feléd a társad, a párod, legyél bármelyik, férfi vagy nő. Tehát a következő egy hétben mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, fognak-e találkozni, lesz-e beszélgetés, hová fejlődik ez a kapcsolat,
következő egy hétre, hogyan fejlődik ez a kapcsolat, mi lesz ebből. Lehetséges, hogy itt lesz kommunikáció, méghozzá egy teljesen váratlanul betoppanó, tehát egy abszolút nem várt kommunikáció, ami során szóba kerülnek az érzések is, meg maga ez a kapcsolódás is. És akkor kérlek szépen itt a szomorúságra. Hát a távolság az megmarad, és a szomorúság is megmarad, úgy tűnik, de akkor itt a váratlan örömre is kérek, hogy hogyan. No, azért azt ne gondolja senki, hogy itt találkozás is lesz, bármennyire is nagy a vágyakozás bennük, mert a találkozásnak kicsi az esélye, tehát hogy a kommunikáció itt inkább tényleg csak valami kis szóbeli, vagy összefutunk, összetalálkozunk dologra lehet gondolni, tehát hogy ne azt, hogy itt lesz fizikai kontaktus közöttük, és a házasságra is kérnék szépen, hogy arra tudhatunk-e meg. Úgy érzem, hogy itt a férfi részéről lesz nagyobb elgondolkozás azon, hogy mit jelent egy kapcsolat, mit jelent egy tartós kapcsolat, hogy tényleg a magányosságot jelenti-e, tehát tényleg úgy kell leélnie egy életet az embernek, hogy lelkében magányos, hiszen annak ellenére, hogy körülöttem mondjuk sokan vannak, és ezt be kell nyelni, ezt a veszteségérzést, vagy esetleg lehetséges megélni egy másfajta kapcsolatot is. Én úgy látom, hogy itt a férfi ezen elkezd gondolkodni, és tulajdonképpen ez már majdnem az a pillanat, amikor ő beleáll a feladatába, mert a pillanat az akkor lesz, amikor már annyira kétségből esve az egész helyzetétől, hogy azt mondja, hogy mindegy, hogy mi történik, csak vagy mit kell csinálnom, csak haladjon már előre az életem, és ne ez a kétségbeesést éljen meg, és akkor átadja magát a teremtőnek, átadja magát a sorsának, és megengedi a sorsának, hogy akkor vigye arra, amerre vinnie kell, és elfogadja, amit hoz, akkor is, hogyha ezzel mondjuk másoknak, például a környezetének szomorúságot okoz. Ameddig azt nem csinálja meg, addig ő nem állt bele az élet feladatába, és addig ez így is marad, ahogy most mutatják a lapok, hogy vágyakozás, szomorúság, néha beszélgetés, rengeteg agyalás, de valódi cselekvés nélkül. Hát ezt mutatják a következő egy-két hétre a lapok, hogy vágyakozás, szomorúság, no cselekvés. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy ez titeket hogyan érint, ha érdekel benneteket a saját kirakásotok, akkor, vagy a kapcsolatnak a minőségére vonatkozóan, hogy álltok a harmónia elemzés, azt a leírásban megtalálhatjátok. Ha önmunkával szeretnétek foglalkozni, és kifejezetten én így az ikerlángok vonatkozásában igyekszem kialakítani úgy a dolgokat, hogy erre fókuszáljunk, hogy mi az, amivel ezt segíthetjük. Abban is tudok segíteni, az is a leírásban található elérhetőségen tudtok keresni, de ha csak megnézitek ezt a videót, ezt is nagyon köszönöm mindannyiótoknak, és kívánom, hogy mindenkinek minden a legnagyobb és a legjobban alakuljon. Sziasztok!